Mennyire tisztelem! Mennyire tisztelem! Mennyire... Chat! Azt képzeljétek el, hogy bementem a gyakorlóiskolába, nem tudom, milyen nap volt? Szerdán. Bementem a gyakorlóiskolába, és úgy vártak engem, már ugye ki volt líkelődve, hogy oda megyek, bementem, ugye ott körbeállt a 200-an az aulába, ott fotózkodtunk minden, és már addigra nyilván ezt elküldték osztálytársaknak, stb. Az egész iskola tudta, hogy ott vagyok, és fel kellett mennem az emeletre, ahhoz a tanteremhez, amiben bementem órára, és ott várt a félsuli, de így tele egy packed volt a folyosó, tehát úgy képzeld el, hogy a folyosón elnézel, és így packed volt az egész, és elkezdte mindenki klórkaszököttemból, mesélek a bornak, már hallani is udja. Nagyon kemény volt. Nagyon rettem, nagyon vicces volt. Mi ez?